A rendelkezésre álló adatok szerint futókat kísértek a Szegedi Rendőrkapitányság közlekedési járőrei a 47-es számú főúton. Az Algyői Tiszahídhoz érve egy személyautó a kocsisor előzésébe kezdett. Eközben hátulról a biztosítást végző rendőrautónak ütközött. A balesetben két rendőr sérült meg. A helyszínen másfél órán át félpályás útlezárás lassította a forgalmat, amelyet rendőrök irányítottak. Délután 2 órára véget ért a helyszíni szemle, azóta zavartalan a forgalom.